További magyar hangok lehettek volna. Gips Jakab, Talpig János, Sose Piroska, vert be neki kemény farkas. A börtön jelenetre szívesen kijött volna, mind aki benn volt. Gondoltunk még a következőkre. Édesanyánkra, a nénikétekre. Dicsokom, jó reggelt, köszöntöm kedves nézőket. Mi volt pontosan a baja ennek a bizonyos Boeing 767-es gépnek, amely elindult New Yorkba, és aztán kénytelen volt visszafordulni? A pontos hiba meghatározás az a nyomásszabályzó rendszer hibája, amit a fedélzeti komputer jelzett ki emelkedés közben. Ez a belső nyomás, tehát a gép belsejében? Igen, ami szabályozza a belső-külső nyomás viszonyát. És ennek a hibajelzése jelent meg a komputeren. Ez mikor történt pontosan? Hol volt a gép? 25 perccel felszállás után Győr térségében, hogy 5000 méter magasságban. Lehetett volna fényderíteni erre a hibára még a felszállás előtt? Sajnos ez a jellegű hiba pont az a sajátosság, hogy repülés közben derül ki. Ilyen repülőgépeken járat előtt egy kötelező 2,5 órás műszaki átvizsgáláson, amikor a teljes rendszereket átvizsgálják, ez sajnos nem tudott kiderülni. Ilyenkor, amikor egy hiba a levegőben derül ki, mi történik? Tehát először a személyzet mit csinál, amikor észleli a hibát? Most ebben a konkrét esetben a személyzet átállt kézi vezérlésre, és ezután értesítették a Ferihegyi repülőteret. Ilyen esetekre a repülőtéren két szolgálat van, aki tud intézkedni. Az egyik a műszaki mérnök szolgálat, a szakemberekkel, másik pedig az ügyeletes forgalmi igazgató, aki a döntés után a szükséges intézkedéseket meghozza. És ki dönt ilyenkor? Minden döntés a kapitány kezében van, ő felelős az utasok biztonságáért. Tehát ő azt mondta, hogy fiúk, visszafordulunk, és most 4 órát itt körözök fölöttetek? Meghallgatták igen a műszak véleményét, akik azt tanácsolták, hogy a gépet csak javítás után lehet újra repülni, és ezért úgy döntöttek, hogy visszaszállnak, mert Ferihegyen van szükséges alkatrész és szakembergárda. Mi történt 4 órán keresztül a gépen a körözés közben? Ilyen esetekben megpróbáljuk ezt a kellemetlen hatást valahogy tompítani, tehát az utasok a 4 órás repülés alatt kaptak egy hidegtálat és frissítőt, illetve a Ferihegyre történt érkezés után egy meghatározott forint összegű utalványt, amit beválthattak a ferihegyi étterembe és snackbárban. Mondjas Lihoczky úr, és ilyenkor az utasok a hidegtálon és a frissítőn kívül egészen pontos információkat is kapnak, mert mondjuk engem kitörne a frász, hogyha 25 perc után kiderülne, hogy körözök csak Győr felett, és még egészen messze van New York. Igen, szóval rögtön azt gondolnám, ilyenkor... hogy legalábbis a fél szárny már leszakad. Nem, ilyenkor a kapitánynak kötelessége tájékoztatni az utasokat a visszafordulásokáról. Igen. Milyen gyakran történik ez meg? Hát nézd, erre a konkrét hibára nem emlékszem, hogy a praxison belül fordult volna. Egyéb meghibásodásunk volt, mint hogy a kedves nézők is emlékeznek, hogy egy hete egy hajtómű hiba miatt kellett törölni járatot. Értem, köszönjük szépen az információkat. Mondja, sokan maradtak Budapesten ezután, és úgy döntöttek, hogy inkább egy más légitársasággal jutnak el New Yorkba? Nem tudok ilyenről, tehát aki az utaslistán szerepelt, az a járattal, ha jól tudom, mindenki el is utazott 3,5 órával a leszálló. Kívánják csökkenteni az Air France pilóták fizetését cserébe a cég részvényeinek 10%-áért. Tegnap óta tart a francia pilóták sztrájkja, amely megegyezés hiány a készülő futball VB megrendezését is veszélyezteti. Miközben a francia pilóták sztrájkolnak, túlóráznak a magyarok. 3 napon át a Malév járatai szállítják Budapestre a Párizsban rekedt Air France utasokat. A napi 2 hivatalos járat mellett egy harmadik Boeing 737-est is csatasorba állított a Malév. Ma 18 óra után néhány perccel meg is érkezett a mentesítő járat 52 utasával Ferihegy 2-re. A hazatérők elbeszélése szerint nem volt különösebb kellemetlenségben részük a pilóta sztrájk miatt. Mi Air France géppel jöttünk volna, itthon átirattuk a jegyünket, Malév géppel jöttünk, 2 órával előbb kellett eljönnünk, ennyi az egész. A B-terminálról jöttünk, ahonnan az Air France járatok indulnak, nagyon nagy nyugalom volt, alig van utas, úgyhogy nemhogy fennakadás, hanem gyorsabban ment minden. A Malévnek mindenképpen többletfeladatot és anyagi terhet is jelent a soron kívül járat üzemeltetése. Ami biztos, június 5-éig a francia pilóták tárgyalásainak tervezett határidejéig minden nap érkezik mentesítő Malév gép Párizsból, várhatóan a kora esti órákban. Hát szerintem ezzel a megoldással, amit most folytatunk, ezzel az összes utast el tudjuk hozni haza. Tehát ez a napi 3 járat kapacitása elég arra, hogy az összes kint levő utast hazahozzuk. Ha esetleg valaki mégis lemarad, azt szállodánba helyezzük,
és gondoskodunk róla. Amennyiben a sztrájk június 5-énél tovább tart, a Malév újabb intézkedéseket helyez kilátásba.